A kék tollú gácsér. Lengyel meséből írta Vaktorné Tasnádi Éva. Hol marad édesapánk? Már jönnie kellene. Te megállt beszélgetni útközben. Könnyen lehet. Mindenféle szóbeszéd járja a faluban. Miféle szóbeszéd? Hallottál valamit? Azt mondják, különös dolgok történnek a régi kútnál. Mintha valaki énekelne benne. A bíróné tegnap alkonyatkor arra járt és megborzongott. Olyan panaszos ének hangzott fel a kútból. A régi kútról mindig regélnek valamit. Már kisgyerekkoromban azt hajtogatták az öreg asszonyok. Gyógyerő van a vizében. De hogy valaki énekel benne, az még eddig senki sem mondta. Nem is. A vízcsomogás, a vödörlocsanás, a visszhangzik a kútban. Azt vélik énekszónak. Aztán, aki akar, borzoghat bele. De hiszen a bírónő öreganyját kilelte a háromnapos hideg a hallatán. Halkanyod? Azt. Ej, agádka, hisz a süket. Madárdannak hallja a béka brekegés. Szent igaz. Halkanyónak örökké harangoznak a fülében. Mások is hallották. És ez még semmi. Még furcsábbat is mesélnek. Ugyan mit? Micsodát? Valaki a kútban kifolyatja a vizet a vödörből. Kiborítja? Kiborítja, vagy kiissza, meg nem mondhatom. Elég az hozzá, hogy a csizmadia lánya Mária háromszor mertett el a vödét, és mind a háromszor üresen húzta ki. Háromszor? Úgy bizony. Közben egyre hallotta a panaszos éneket. Nem is megy azóta a kút környékére sem. Különös. Jön már, édesapánk. Hogy elfáradt? Alig emeli a lábát. Megyek, elveszem tőle a kaszát. Jagusa, mi meg terítsünk hamar. Itt az asztalkendő. Jól van, hozom a kását. Nem ült még el? Remélem. Jól, segítsetek, lányok! Mi történt? Apa, fogd a karját. Jagusa, vezessük a lócához. Úgy, csak óvatosan. Ültessük le. Szegény édesapánk a kapuig bírta, és ott összeragyott. De hát mi baja? Forró az arca, mint a tűz. Vizet. Éget a láz. Hozom a csukrot. Így áll, édesapám. Meleg. Jaj, forrás vizet önts a pohárba, a Jagusa, az frissebb van a kannában. Igen, már is. Nem, nem, vidd el. Más vizet adjatok. Megöl a szomjúság. Hozok folyóvizet. Tüstént itt leszek vele. Ne, ne, ne a folyóról. A régi kútról hozzatok vizet. A mohos kút vize gyógyít. A mohos kútról?
Az messze van. Halina mindjárt megjárja. Igen. Felsebezte a lábamat a tüske. Nem tudok sietni. Vizet. Egy ital vizet. Jaj. Elmegyek én a kútra. Adjátok a vödröt. Agátka. A régi kútra. Csak vigyázzatok apámra. Mindjárt visszatérek. Legalább megtudom, mi igaz a szóbeszédből. Ott a kút. Benőtte a moha a káváját. Körös-körül csupa bojtorján, meg fekete ürömfű. Egy pisztennyés sem hallatszik. Még a víz is néma. Üres a vödröm. Nem mehetek haza víz nélkül. Kutam, kutam, adj vizet! Édesapám nagy beteg. Valaki énekel. Jobb lesz hazafutni. Ki énekel? A kék tollú gácsi. Miért ülsz a kútban? Varázslat van rajtam. Nincs, aki megmentsen. Mit tegyek, hogy megmentselek? Légy jó szívvel hozzám. Maradj velem. Most nem maradhatok. Haza kell sietnem. De majd visszajövök. Ígérd meg. Megígérem. Meg is tartom. Engedd, hogy vizet vegyek. Beteg édesapám a mohos kútvizét kívánja. Honnan tudjam, hihetek-e neked? Hát, ha olyan vagy, mint a többi lány, megijedsz, elfutsz és elkerülöd ezt a kutat. Én nem vagyok olyan. Bízhatsz bennem. Hogy hívnak? Agátka a nevem. Kérlek, add a vizet, mert mennem kell. Látom, bátrabb vagy a többinél. Vegyél hát vizet, de jöjj vissza estére, mikor feljön a hold. Vigyázz! Ha nem jössz, éjjel érted megyek, és hívlak, hívogatlak. Emlékezzük időtén, amikor a kútból vizet történ, szíved el nem feled soha többé. Emlékezzük időtén, egészségünkre a vacsorát. Egészségünkre? Nagyon jól esett. Egészségünkre. Jobban érzed magad, apa. Mint aki újjá született. Pedig már egy pipa dohányt nem adtam volna az életemért. Szerencse, hogy hoztatok a régi kútvizéből. Apus, Agátka hozta futva? Derék kislány vagy. Köszönöm. Agátka, hát te nem is örülsz. Már hogy ne örülnék? Olyan szótlan vagy. Csak nem történt valami bajod? Semmi bajom, Jagna. Elálmosodtam. Jaj, jó lenne apának is lefeküdnie. A láz megviselte. Nincs is nagyon korán. Már felkelt a hold. Na, akkor feküdjünk le. Pihenjünk, új erővel ébredjünk. A
alszanak. Csöndes az egész falu. Az én szememre nem jön álom. Jaj, a kék tollú gácsér. Vissza kell mennem, megígértem. Csak ne nyikorogjon az ajtó. Jaguska mocorog. Csak megfordult. Kiosonhatok. Visszajöttél hát. Milyen szép vagy a holdfényben. Te is szép vagy, kék tollú gácsér. De hogy lehet, hogy emberi hangon szólsz hozzám? Hosszú az én történetem. Ülj ide mellém a kút kávájára. Elmesélek mindent. Hogy hívnak? Vojtek volt a nevem, amikor még ember voltam. Krakkóban dolgoztam a piac téren, Vüsonek aranyművesnél. Az ablaknál volt a helyem, mindig ott ültem. Egy napon, emlékszem, éppen a királyő felségeink csatját fényesítgettem. A téren nagy suhogással fölrepültek a galambok. Nézd csak, Vojtek, micsoda aranyhintó. És ide tart a fényes hölgy. Ugor, fiam, mi sajtót? Alázatos hódolatom, méltóztassék parancsolni. Van valami újdonság a műhelyedben? Van, hogy ne volna. Már is megmutatom nagyságodnak. Ez a nagy láda tele van szebbnél szebb újdonságokkal. Ó, ez az ink csak gyönyörű. Velencéből való darab, ugye? Nem, nagyságos úrnő, ez Vojtek munkája. Vojtek a legényem. Amott ül az ablaknál. Tréfálsz velem, mester? Hogyan merészelnék? Miért osztasz oda pillantani? A csat párja ott van Vojteknél. Most fejezi be. Hú, valóban. A legényed nagyon ügyes fickó. És a kincses ládát tele van figyelemre méltó ékszerekkel. Megveszem tőled az egészet. Az egészet? Ki tudom az árát fizetni, ne félj. Bocsáss meg, úrnőm, ebben nem kételkedem. De a legjobb, ha ti magatok is eljöttök, és ezentúl csak nekem dolgoztok. Nos, Vojtek? Éppenséggel ideje világot látni. A krakkói piaszteret már eleget nézegettem. Hát te, Vüsonek? Az igazat megvalva, nem szívesen hagyom el szülővárosomat. Itt ismernek engem, műhelyemnek jó híre van. Egyelőre a Szlonszki váromban laktok, és Szlonszk nincsen messze Krakkótól. Nálam gyakran megfordulnak nagyúri vendégek. Munkád bizonyosan megtetszik nekik, és akkor a nevedet messze földön megismerik. Ajánlatot fölöttébb megtisztelő, nagyságos úrnő. Akkor ne vesztegessétek az időt. Csomagoljatok már is. Így hát elutaztunk. A szép várúrnő kastellánka valósággal bolondja volt az ékszereknek. Büszkélkedett velünk a vendégei előtt. Ezért aztán a főasztalnál ülhettünk és részt vehettünk a mulatságokon. Mondhatom, vígélet volt, és mégis furcsán éreztem magam. Kivált, amikor kastellánka szúrós tekintete rám szegeződött. Gyakran utazgatott az úrnő, senki sem tudta, hol jár. És ha megjött, mindig újabb zsák arany került a kincses kamrába. Alig győztem már a munkát egyedül, mert Vüsonek közben elment. Néha még éjszaka is a kincsekkel bíbelődtem, hogy kastellánka kívánságainak eleget tegyek. Egy reggel kisétáltam a várkertjébe friss levegőt szippantani. Ki az? Ki szólt? Nem ismered meg a hangomat?
Vűsonek, mester! Hogy kerülsz ide? Nem mentél vissza Krakkóba? Ezt mondta az úrnő. Pedig ő záratott a föld alatti tömlöcbe. De hát mi rosszat tettél? Ékszereid az úrnő kincses kamrájában vannak. Az igaz. De mikor a pénzemet kértem, ide csalt, ebbe a tömlöcbe lökött. Fizetségű tengődöm itt eleve nem eltemetve. Várj, segítek! Mit csinálsz? Kitöröm a rácsot! Te is az én sorsomra jutsz! Nem lát senki, ne félj! Állj félre az ablaktól! Na, add a kezed Visonek, mester, segítek kibújni! Ja. Édes fiam, csak bajba ne kerülj miattam. Hanem mester, van hová menned? A lányomnál megpihenhetek. Később, ha lehet, visszatérek Krakkóba. Veled mi lesz? Egyelőre elbújok egy kis faluban. Ha más nem akad, megélek a kovács mesterségből. Gyere, gyere, siessünk, mielőtt felébrednek a várba. Gyere! Hé, ide fújtass a parázsra, te! Hova bámészkodol? Hint olyan az utcán. Jé, még a kereke is aranyból van. Tán csak nem hozzánk jön. De bizony, attól tartok. No lám, Vojtek, azt hitted elbújhatsz előle? Küld ki a dinosokat. Menjetek ki, gyerekek. Igen. Féltél a haragomtól? Nincs mitől tartanod. Gyere vissza hozzám, és megbocsátok. Nem félek tőled, úrnőm, és nem megyek vissza. Annyi munka vár rád. Hibátlan drágaköveket szereztem. A te kezedben remek művekké válhatnak. Elhagytam az aranyművességgel, amint látod. Nem hihetem, hogy ilyen szurtos mesterséget választasz. Nálam jólétben és kényelemben élhettél. De milyen áron? Hány embert tettél szerencsétlenné? Mennyi aranyat szereztél erőszakkal? Tisztább a te aranyadnál a kormos vas. Ugyan nem a kacskogy, Vojtek. Becsüld meg a szerencsédet. Mindent megkaphatsz, amit kívánsz. Gazdagságot, rangot. És ha a kedvemben jársz, talán még többet is. Semmit sem kívánok, kastellánka. Térj vissza a váradba, élj boldogan, és hagyj engem. Ellenkezni mersz velem? Vigyázz, Vojtek! Megkeserülöd. Hiába fenyegetsz, nem bírhatsz rá, hogy visszatérjek. Magam választom meg az utamat. Ostoba, ne folytasd! Egyet pattintok az ujjammal, és azzá leszel, amivé változtatlak. Megijedtél. Még választhatsz. Vagy velem jössz a váromba önként, soha! Akkor legyen tanyád útszéli mohoskút. Szájad helyén csörnő, karod helyén szárnyak, toll fedi be tested, kék tollú gácsér vagy. Légy gácsér mindaddig, még nem akad leány, ki könyörül rajtad, feleséged lészen. Ha pedig egy leány mégis hozzád menne, egy évig, egy napig titkodat megtartsa. Mert ha elárulja, gácsér párja ember, messzire röpítlek, s örökkön örökké tolruhában járhatsz. De ha múlik egy év és egy nap is mögötte, egy leány hűsége megválthat majd téged. De van olyan leány, aki gácsérhoz megy, szintot is meg. Most hát tudod, hogyan segíthetsz rajtam. Ne félj, visszaadom a szavadat, ha nem akarsz a sorsomban osztozni. A feleséged leszek. Gondold meg jól. Az emberek kinevetnek. Csúfolni fognak miattam. Nem törődöm bele. És senkinek sem árulhatod el a titkot egy évig és egy napig, mert különben végem. Hallgatni fogok. Agátka. Agátka! Fiagna, mit keresel itt? Ezt én kérdezhetném tőled. Ének idején kikelsz az ágyadból, és itt üldögélsz a régi kútnál. Talán
Te nem egy legényre vár. Dehogy is, Jagusa. Van már nékem párom, a kék tollú gácsér. Mit beszélsz? Gácsér a párod? Bizony. De ne félj, nem marad az, ha a felesége leszek, s elmúlik egy év és egy nap, vége a varázslatnak. Vojtek! Vojtek! Jaj, mit tettem! Vojtek, ne menj el! Maradj velem emberként, vagy gácsérként, csak maradj velem! Ég velem! Utánad megyek a világ végére is, és megszabadítalak! Próbáld meg, Agátka! Van egy bűvös próba! Vastopánkát öltsél, azt is elszaggassad! Vasbotra támaszkodj, azt is elbuktassad! Járjad a világot, míg a nap! Hold és szél úgy velem igazi, hogy anyukhat át a tarajos tengeren, hogy leletek partján a fekete falukán. Ott keresd meg engem a fekete tóban, ott szólítsd, ott hívogass! Emléked, emléked, mit ígértél, mikor a te súlyos vastupánka, nappal, mint tüzes kemence égetsz, este hűvös harmattal didergetsz. Jaj, te nehéz vasbotocska, karomat a földre húzod, támogass, mint jó barátom. Oly régóta járok göröngyös ösvényen, sötét erdő mélyén. Átlábaltam a mocsáron, róttam végtelen mezőket. Vasbotocskám mégsem kopik, vastopánkám el nem vásik. Messze még a vándorútnak vége, messze vár rám a kék tollú gácsér. Milyen sötét lett, hogy menjek tovább? Nini, egy kis ház áll az erdő szélén, ablakából fény szivárog. Állj meg, vastupánkám, pihenj meg, vaspálcám! Bekopogok, szerencsét próbálok. Senki. Nyitva van az ajtó. Jé, ezüst szobácska. Ezüst hajó anyóka. Elaludt az ezüst szövőszéknél. Vajon hová kerültem? Jó estét kívánok! Jaj, mi az? Ki vagy te, lányom? A nevem Agátka. Ne haragudj, anyu, kedvesem keresem a széles világon, de nem tudtam tovább menni, mert sötét lett, nem mutatja az utat a hold. Igazán különös. Idáig a nap sem süt, idáig a szél sem fú, hal nem úszik felénk, madár nem száll nálunk, és te mégis ide találtál, a hold az én fiam. Akkor jó helyre jöttem. Jó helyre? Csak rosszkor? Tudod, kislányom, a fiam udvarias, jó szívű, de egy kicsit hiú. Minden vágya egy új ezüstpalást. Én meg bolond fejjel megígértem, hogy elkészítem, pedig tudhattam volna, öreg vagyok, hamar elfáradok, időváltozáskor a vállam is szaggat. Most aztán megvan a baj. Mindjárt hazajön a fiam, és a palást sehol. Jobb, ha mi se kerülünk a szem elé. Majd holnap kérjed meg, hogy mutasson utat. Nem várhatok, anyukám. Rabságban sínlődik az én kedvesem. Nincs nyugtom egy percre sem.
Ez a holtpalástja itt a szövőszéken? Igen, kislányom. Úgy hagytam Felibe, amikor elszundikáltam. De gyönyörű. Jaj, de gyönyörű. Engedd meg, hogy befejezzem helyetted. Szépen szövök ám, majd meglátod. Nem való az a te kezedbe. Holtsugárból kell szőni, és a holtsugarak élesek, kemények, elvágják az ujjadat. Majd vigyázok. Szunyókálj csak, anyu, amíg elkészülök. Jaj! No, nézd csak! A göncölszekér már legurult az égről. Mindjárt jön a fiam. Befejezted, Agátka? Jaj, jól van, kislányom, de most búj a kemence mögé, és elő ne gyere, amíg nem szólítlak. Ébren vagy, anyácskám? Azt hittem, rég alszol. Vártalak, fiacskám. Miért olyan felhős a homlokod? Ne is kérdezd, olyan bosszúságért. No, fiacskám, hát mondd el anyádnak, mi bánt? Jó barátnőm, a boszorkány arra kért, hogy keressek meg neki a rengeteg erdőben egy leányt, aki vascipőben vándorol a világon. Mi dolga a lányjal? Meg akarja tréfálni, azt mondta. Rá is bukkantam a kis leányra, de egy felhő tolakodott a szemem elé, és mire eltakarodott, eltűnt a lány, mintha fölnyelte volna el. A boszorkány majd kicsúfol majd az ügyetlensége miért. Ha ugyan megtudja. Kiókumlálja a varázsgömjéből. Abból megtudhat mindent, amit csak akar. Ha mindent megtudhat, keresse meg magának a lányt, és téged hagyjon békében. Jól van, jól van. Tudom, hogy nem szívelhet. Nem. Mutasd meg inkább a palástomat. Mai éjjel már azt akarom kiteríteni a mezők és a vizek fölött. Íme? Tessék, fiam? Ejha! Csillog, mint a tejút. Borítsd a vállamra. Aliás vagyok benne? Jaj, égen földön nincs tündöklőbb nálad. Hízeleksz, anyám. De a palást jól sikerült. Senki sem szőjen szépet, mint te. Nem. Tévedsz, fiam. Nem én szőttem. Egy leányka segített. Egy leányka? Kedves tőle. Hol az a lány? Hadd köszönjem meg neki. Itt vagyok. Mit látok? A lábadon vastopánka. Te bujkáltál előlem. Most megvagy? Ennyi, fiacskám. Így köszönnéd meg a szívességet. Segíts inkább Agátkának, hogy megtalálja a kedvesét. A boszorkány gácsérrá változtatta, és fogva tartja a fekete palotában. Ajaj, ebből baj lesz. Kastellánka megharagszik. Hadd haragudjon. Annyira szereti a tréfát. Most tréfáld meg te őt. Jó gondolat. Míg a világban kószál, a gácsér elszökik az orra elől. Úgy kell neki. Mindenkivel csak a bolondját járatja. De neked, Agátka, sokat kell még menned, hogy a fekete palotához érj. Megyek. Meg sem állok odáig, csak mondd meg, légy szíves, merre visz az út. Adok neked egy ezüst vagyarót. Ha ez veled van, eltalálsz a naphoz. A sötétben világít neked, és ha akadály kerül utadba, segít rajtad. Csak dobd a földre magad elé. Köszönöm, kedves hold. Köszönöm, anyóka. Sok szerencsét, kislányom. Gyere, fiam, integessünk Agátkának. Meg vagy velem elégedve, anyám? Lovagiasan viselkedtél. Illik rád az ezüst palást, mint senki másra. Mióta megyek már? Vasbotocskám nem kopik. Vastopánkám nem szakad. Meleg van, éget a forróság. A szememet fényesség vakítja. Felhő, kedves felhő, takard el a napot, hogy lássak. Ó, de aranyos kis ház! Még a zsobfedele is színaranynak látszik.
Ki az? Ki van odakint? Agátka vagyok. A kedvesemet keresem a világon. Akárki vagy, kérlek, eresz be, hogy megpihenjek. Gyere be! Nem értem. Idáig a hold nem süt, idáig a szél sem fú. Hal nem úszik erre, madár sem száll erre. Te mégis ide találtál. A hold adott egy ezüst mogyorót, hogy az elvezessen a naphoz, és a naptól kell megkérdeznem, hogyan menjek tovább. Hát persze, hogy a naptól. Mindig csak a naptól. Igaz, az én fiam csupa jóság, és szívesen szolgálja az embereket, de azért, ami sok, az sok. Beláthatod magad is. A fiam korán kell. Későn fekszik, reggeltől estig fent jár az égen, és süt, csak süt a mezőkre, hogy az embereknek jó termésük, könnyű aratásuk legyen. Ha végre fáradtan hazatér, nem zaklathatom a te ügyeddel. Segíts magadon nélküle. De anyukám, a nap nélkül egy levél sem hajt ki, a virág sem virít. Hát én hogyan boldoguljak? Ez a te dolgod. Elég nekem az én bajom. Itt vanni. Elfogytak a sugaraim. Nem tudom megszőni a fiam hajnalpír köntösét. Pedig a hajnal hűvös, könnyen megfázik, amikor kibújik felhőpaplana alól. Nem segíthetnék, anyukám. Ugyan már, hogy segítenél. Talán bizony levágnád a keddemért az aranyhajfonatodat? Szívesen. Nagy ég! Mit tettél? Levágtam a hajamat. És most egy-kettőre megszövöm belőle a hajnalpírt. Csak ne bánkódj, anyóka! Ej, Agátka, Agátka, hát ilyen jó szívű kislány vagy te. És milyen szépen dolgozol. Fejezd be hamar, pirkad az égbolt, napfiam tüstént itt lesz. Kész a palást, anyu. Búj a kemence mögé, amíg nem hívlak. Hol vagy, anyám? Hoztam neked sugarakat, hogy elkészíthesd a köntösömet. Készen van, fiam. Nézd csak! Milyen szép! Remek mű. Ilyen szépet még sohasem szőttél. Csak hogy ezt nem én szőttem ám, hanem egy kislány, aki vascipőben járja a világot, és útbaigazítást kér tőled. Éppen ma. Úgy elfáradtam. Majd holnap beszélek vele. Agátka is fáradt volt, mégis a szövőszékhez ült. Levágta aranyhaját, avval fejezte be helyettem a köntösödet. És te, fiam, meg sem köszönöd. Ne piríts rám, anyám. Hívd ide a kislányt. Itt vagyok. Te vagy hát Agátka, aki vastopánkában vándorol a világon? Igen. Hallottam rólad. Apád és testvéreid nagyon várnak haza. Láttad őket? Mesélj róluk, kérlek. Egész nap ott sütöttem a ti mezőtök felett. Apád jó egészségben aradt. A búzátok szép, acélos. Ebben az évben nem lesz fogytán a kenyér a házatoknál. Köszönöm a jó hírt. Ettől új erő költözik belém. Hová tartasz? Messzire kell mennem. Túl a Tarajos tengeren, a Fekete Palotába. Ott él az én elvarázsolt kedvesem. De hiszen az Kastellánka palotája. Hú, a szívtelen boszorkány! Ha tehetném, hamuvá égetném a palotáját, de az én sugaraim nem érnek a Tarajos tengeren túlra. Így magadnak kell boldogulnod. Adok neked egy aranymogyorót, ez elvezet a szélhez. Ha akadályba ütközöl, csak fogd a mogyorót, és dobd a földre. A többit meglátod. Köszönöm, kedves nap! Ég veled, napanyó! Vigyázz magadra, lányom! Várj csak! Óvakodj a széltől!
Jó barátságban van a boszorkánnyal. Láttam hajnalban nyírfaseprőn repült vele. Megfogadom a tanácsot. Sok szerencsét, Agátka. Minden jót, Agátka. Meddig tart még a vándorút? Vastupánkám elkupott, leesett a lábamról. Vasbotocskám eltörött, a ruhám is elszakadt. Hogy fúj a szél? Vihar lesz. Bekéreckedem ebbe a düledező házacskába, ha ugyan lakik benne valaki. Téged mi szél hozott? Ide a nap sem süt, ide a hold sem néz. Hal nem úszik erre, madár nem repül át. Hogy találtam mégis ide? A nap mutatta meg az utat, anyukám. A szelet keresem. Hú, azt ugyan keresetem. A világot járja, ki tudja, merre van. Mi dolgod vele? Tán te is olyan fajta vagy, hogy sziklák közt kapaszkodol, fák hegyén hintázol. Látom, a ruhád éppen olyan rongyos, mint a fiam köpenye. Régóta vándorlok. Miért nem ülsz meg otthon? Futkosol az utakon, és szaggatod a holmidat? Szegény anyád biztosan kisírja utánad a szemét, hogy hívnak? Agátka a nevem, és nem él már az anyám szélanyú. Árva vagy. Te szegénykém. Mondd el, mi bajod? Mondd el, mi bajod van, ha tudok, segítek. Kérlek, hívd haza a szelet. Csak ő segíthet, mert ő tudja az utat. Nehéz dolog lesz. A fiam mostanában nem hallgat másra, csak boszorkány barátnőjére. Most is őt repíti nyírfaseprőjén. De azért majd megpróbálom hazahívni. Csak előbb új köpeny kell szőnöm. A rajta való bizonyosan csupa rongy. Foltozni sem érdemes, amit levet magáról. Segítek én neked, anyu. Engedj csak a szövőszékhez. Sose fáradj, ismerem az ilyet. Belekapsz és ott hagyod. A fiam is így szokta mindenben. De én nem vagyok olyan szeles, mint a fiad. Nézd már, szövöm is a köpeny. Jó, hiszen nem is azért mondom. Olyan sápat vagy, hogy egy gyönge szellő elfújhatna. Adj csak rám a munkát. Pihenj inkább. És majd beszélgetünk közben. Nekem a szövés nem fáradtság, anyu. Szívesen csinálom, és nem is akárhogyan, majd meglátod. De boldog lennék, ha volna egy ilyen kislányom, mint te vagy. Vagy legalább a fiam hasonlítana rád. Egy picikét. Ne szomorkodj. Inkább énekelek. Emlékezz, mit ígértél, amikor a kútból vizet kértél. Szíved ellen feled soha többé. Emlékezz, mit ígértél. Eszembe jutott valami. Fiam mindig siet, hazaszalad. Mindent összedobál, egy-kettőt fordul, és már is megy tovább. Meg sem hallgatja, amit mesélsz neki. De a dalodra felfigyel, mert énekelni nagyon szeretne. Régi bánata csak üvölteni tud meg, fütyülni tud. Énekelt neki, anyukám. Hívd haza, készen van a köpenye. Jól van, kislányom, de bújja kemence mögé, el ne sodorjon az a szeleverdi, ha beront a szobába. Szehér! Szehér! Gyere hozzá! Csak hogy megjöttél, fiam. Derendetlen vagy már megint, a kabát, a csupa rongy, a sapkád, mint a varjúfészek. Ezért hívtál, anyu. Nem érek rá, sietős a dolgom. Még nem söpörtem össze az őszi leveleket, a magokat sem intettem el. Hát mit csináltál eddig, fiam? Mindenféle egyéb tennivalómakat. Új köpeny. Hadd nézzem. Odaadom. Csak előbb mondd meg, hogy tetszik.
Sose láttam szebbet. Egy lány szőtte a részedre. Igazán? Ide velem! Decibál, fiam, eltéped! Ugyan, anya, úgyis elszakad. Amikor a fák közt forgolódom, így nézd! Jaj! Mindjárt gyerepül! Agátka, gyere gyorsan! Szabadj el, kedves szív! Hallgass meg a dalomat! Emlékezni tértél, amikor a kútból vizet kértél, szíved el nem feled soha többé, emlékezz, mit ígértél. Szépen énekelsz. A szövéshez is jól értesz. Hogy kerültél ide? Kedvesemet keresem. Meg kell őt találnom minden áron. A boszorkány elvarázsolta, gácsérrá változtatta. Gácsérról egy szót sem, elegem van belőle. A boszorkány is folyton emlegeti, belőle is elegem van. Örökösen ékszerek után szimatol. Seprűn cipelteti magát, mert a hintó lassú neki. Mit hallok? Tehát megint a boszorkánnyal repülgettél? Azért nem hintetted szét a magokat? Mi vagy te, a kocsisa? Úgy táncolsz, ahogyan ő fütyül? Nem! Nem hordom többé, meg is mondtam neki. Egyszer még átviszem a tarajos tengeren túlra, de aztán soha többé. Elég volt a parancsolgatásból. Én nem parancsolok, csak kérlek, segíts nekem. Jól van, segítek. De add nekem cserébe a dalt, amit énekeltél. A dalt? Neked adom. Figyelj hát ide! Itt egy gyémánt mogyoró. Ha valamire szükséged van, dobd a földre és meg lesz. De vigyázz! A mogyorót oda ne add senkinek. Tessék. Köszönöm szépen. A dalodat pedig ne énekel többé. Mert most már az én dalom. Én fogom énekelni a te hangoddal. Ámulnak majd a felhők és a fák. Megyek. Megküszködjön a tenger hullámai! Sajnos nem tehetem! Ha széthintem a magokat, el kell vinnem még az egyszer Kastellánkát! De mást mondok, elrepülhetsz a fehér libán hátán! Nem félsz felülni rá! Dehogy is félek! Éppen ilyen fehér libuskánk van nekünk is otthon! Jó, akkor! Gyere ide, lányom, hadd csókoljalak meg. Ennyi, mibe botlottam, az új köpeny. A kelekótya, hát nem elment a rongyos kabátban, az újat meg itt hagyta a küsöbön. Szél! Már messze jár. Ne olyan erős, mint gélkattás. Elejtem a sejem zsákot. Kapaszkodj a seprűnél! Sietek! Akkor vigyél egyenest a fekete palotába. Te bolondos szél! Ledobsz a szoba közepére! Goromba tréfa. Jaj, még jó, hogy az ékszerek nem törtek össze. Ó, tele a láda. Senkinek sincs ennyi kincse a világon. Még több lesz, ha Vojtek nem csökönyösködik tovább. Jaj! Ó, a seprőnyi rádult a varázsgömbre. Csak nem repett el. A kristály éj. Hát a mindent látó szeme. Perdű, fordulj varázsgömböm, nincsen titok messze földön, bárhol történt, hegyen, völgyön, te mindent tudsz, varázsgömböm. Perdű, fordulj varázsgömböm, és a titkot hozd elém. Lássam, hová lett a lány, aki vascipőben vándorol. Itt van,
A holdházikójában. Most megtudom, szót fogadott-e a hold. Kerekképű piperkőc. Útba igazítja a lányt. Ahelyett, hogy ráparancsolt volna, gerebjézzel a sivatag homokját, kösse csomóra a visztulágát. Tovább varázsgömbön. A nap nem érdekel, tőle nem várhatok semmit. Tovább. Szélkoma. Na, ő legény a talpán, bizonyosan elkergeti a lányt. Mit látok? Gyémánt magyaroltad neki. Ugyan mivel vesztegette meg a kis toprongyos? Ó, a buta szél. Egy dal leveszi a lábáról. Elég! Ha mindenki cserben hagyott, magam állok az útjába. Még megelőzhetem. Beszélek Vojtekkal. Szomorúan úszkál. Csak nem beteg. Vojtek! Vojtek! Úsz ide a parthoz. Mit kívánsz tőle? Beszédem van veled. Tudod, hogy mindig a javadat akartam. Azért varázsoltál-e? Magadra esérte az önfejűségedre. Úgy látszik, nem változtál. Mégis szeretnék rajtad segíteni. Hogy szolgáljalak? Ura lehetnél te a váromnak, ha akarnád, Vojtek. Nem felelsz? Annyit törtem a fejemet, hogyan oldozhatnálak fel a varázs alól, de nincs hatalmamban. Volna egy mód. Micsoda? Ha feleségül megyek hozzád, megtörik az átok ereje. Újra ember lennél. Boldogan élhetnél velem, pompában, gazdagságban. Nem mondd tovább. Sem a szolgád, sem a férjed nem leszek. Inkább örökre gácsér maradsz. Vagy a lányban reménykedel. Őre a hiába vársz. Elfelejtették el. Hazudsz, kastellánka. Elfelejtette még a dalodat is. Nem énekli többé. Nem igaz. Megjön, és elénekli. Nem hiszel nekem? Bebizonyítom. Idehozom a lányt, és rábeszélem, hogy énekeljen. Idehozod? Hozd ide. Lásd, hogy jó szívvel vagyok hozzád. Ha elénekli a dalt, szabadon elmehettek. De ha nem, akkor Agátka egyedül megy el, és te velem maradsz. De vigyázz! Nem szólhatsz hozzá, mielőtt énekelne. Nem szólok. Egyetlen szót sem, mert akkor mindkettőtöknek vége. Keresel itt a libapásztorlány? Hadd sétáljak a kertben, szép hölgy. A palotta meg a kert a híres neves kastellánka úrnője. Akárki nem teheti be a lábát. Ne légy ilyen kemény szívű. Csak sétálok. Kastellánka meg sem tudja, hogy itt jártam. Nem ismer föl. Pompás. Csúfát eszitek a gyepet. Hajtsd a libádat a mezőre, ott a helyed. Akkor csak egyedül megyek. Maradj itt, libuskán. Nem engedhetlek. Nézd végig magadon. Rongyokban akarsz itt sétálni. Mit tegyek? Eldobom a hold magyaróját. Egy ruha. Holdfényből szőtt. Csillagporos. Mint az álom. Belebújok. Ne! Add inkább nekem. Megpihenhetsz a kertben a libáddal együtt. Köszönöm. Tessék a ruha. Állj meg! Hová mész? A tópartra. Arra nem mehetsz. Mezítláb vagy, összetaposod a bársonyos fövenyt. Gyere vissza! Mit csináljak? A nap is adott egy mogyorót. Eldobom. Aranycipő. Aranycipő. Ne, ne vedd föl, add nekem, és lemehetsz a tóhoz. Köszönöm. Várj! Várj! Szólnod nem szabad hozzá. Nagyon félénk a gácsér.
Beszélnem kell vele. Mit adjak, hogy megenged? Van még egy magyaród. Hallgass, te butaliba! Csöndesítsd le a libádat! Elriasztja a gácsért! Csiklibuskám, ne félj, nem adom oda! Ha beszélni szeretnél vele, ezt a magyarót nem adhatom ki a kezemből, de ami a belsejében van, a tiéd lehet. Gyémántos korona, mi más lehetne benne? Mutasd egy pillanatra! Ne vedd el! Visszahozom! Ne félj! Elfutott. Mehetek a tóhoz. Vojtek! Szólj hát! Nem ismersz meg? Én vagyok itt. Vastupánkám elszaggattam, vasbotocskám elkoptattam, aranyhajam is levágtam, mindenemet odaadtam. Miért nem felelsz, Vojtek? Nézd, pásztorlány! Milyen jól illik rám a holcsugárva és az aranycipő. Megtartom őket annak fejében, hogy beszélgettél a gácsérral. Nem beszélgettem. Nem. Nem felel nekem. Ó, sajnálom. Mondtam, hogy nem szereti az idegeneket. Talán, ha tudnál egy dalt, a gácsér dalát, azt szívesen hallaná. Énekeld el. A dal? Nem tudom többé. Elfelejtettem. Elfelejtetted? Kár! Kastellánka! Elég a játékból. Le is út, fel is út. Előbb add vissza a magyarót. Miféle magyarót? A gyémántosat, a szélajándékát, amit elvettél. Itt van a kezemben, látod? És enyém lesz, ami benne van. Mit tegyek? Szél! Ó, szél, segíts! Éppen hozzá késkön! Ugye, szépen énekeltem. A gácsér. Mi történt? Nézd, megrázkódott és átváltozott. Na hát, milyen csinos kék ruhás legény lett belőle. Mit csodálkozol, te ostoba? Te énekelted el a dalt, amitől emberré vált. De megátkozlak. Ezerszer megátkozlak. Nálad van a magyarom. Add vissza tüstét! Nem adom, a lány nekem adta. Add vissza, mert nagy baj fenyeget. Összecseréltem egy másik. Nem hiszek neked. Ékszert rejtettél bele. Lássuk csak. Kastellánka, ne nyújj hozzá! Nem ijesztesz meg. Földhöz vágom. Jaj, Agátka, gyorsan fogódzatok belém! A magyaróba a villám volt bezárva! Segítség! Összedőlt a fekete palota. Nézzétek, szétszóródott a kincs, Kastellánka kincsei. Most már mind a tiétek. A miénk? Az én kincsem Agátka. Az enyém meg Vojtek. Thank you.
A kék tollú gácsér. Maria Kahn meséjét Jankovszka Jadviga fordítása alapján rádióra alkalmazta Vaktorné Tasnádi Éva. A szereposztásból Agátka, Andai Kati, Halina, Lengyel Erzsi, Jagusza, Körmendi Vali, apa, Bai Gyula, Vojtek, Tímár Béla, Viszonek, Aranyműves, Jó László, Kastellánka, Várúrnő, Sunyovszki Szilvia, Holdanyó, Pártos Erzsi, Hold, Oszter Sándor, Napanyó, Petúr Ilka, Nap, Kránic Lajos, Szélanyó, Ladomerszki Margit, Szél, Körtvéesi Zsolt. Dramaturg Derera Éva, rendező Varga Géza.